Önök a Kultúrszobát látják, köszöntöm nézőinket! Pünkösd vasárnap gyerekeknek, családoknak szóló programokra várták a kimozdulni, szórakozni vágyókat Szekszárdon. Halász Judit, Kossuth és Jászai Mari díjas magyar színésznő, énekesnő a Babits Mihály Kulturális Központ színpadán lépett fel. Halász Judit közel 30 éve énekli magyar költők verseit, a magyar könnyűzene legjobbjainak megzenésítésében gyerekeknek és felnőtteknek egyaránt. Csiribiri című előadása csokorba foglalja egyedülálló pályafutásának legnépszerűbb alkotásait. Ezt a produkciót hozta magával Szekszárdra, a Babits Mihály Kulturális Központ színpadára pünkösd vasárnap. A négy tagú élőzenekarral kifejezetten a szekszárdiaknak szánt műsorral is készültek. Olyan dalokkal, amelyek esetleg a felnőtteket, a szülőket is ugyanúgy vonzzák, mint a gyerekeket, tehát régi és új dalokkal egyaránt. Van, amit kihagyok, amit már sokszor énekeltem, tudom, hogy a szülők szeretik, de a gyerekek lehet, hogy nem annyira, mert inkább a szülőkhöz szól, mint a gyerekekhez. De beletettünk egy verset, ami kifejezetten Szekszárdnak szól, vagy szólana, mert Babits Mihály írta, és senki nem tudja, hogy az egy Babits vers, és az a cím, hogy Cigánydal. Nagyon szép vers. De hát a Babitsról elnevezett művelődési házban vagyunk, és Babits itt született. Hát ezt szeretjük is, ezt a dalt, úgyhogy beletettük a Cigánydalt is. De nagyon sok olyan dalt, ami a gyerekeket szólítja meg, mert én nagyon szeretem, hogyha a gyerekek is részt vesznek abban, amit én csinálok, illetve hát azokban az esetleges történetekben, hogy gondolat, egy pici történet, a történet jóformán semmi, a gondolatok, azokat a versek adják elsősorban, és úgy igyekeztem összeállítani, hogy a felnőttek is, és a gyerekek is egyformán jól érezzék magukat. Halász Judit már sikeres színésznő volt, mikor énekelni kezdett. Én azt szeretem, azt vettem észre, hogy az a kor, amiben élünk, az egyre kevésbé, költői, szóval a költészet az egyre kevésbé fontos. És hát ez azóta se változott sajnos, mert hogyha visszagondolok arra, hogy a 19. században mit jelentettek a magyar költők versei, hogy mit jelentett Vörös Marti, Petőfi, Arany, akkor csak azt tudom mondani, hogy a mai költészet nincsen olyan hatással a világunkra, mint amekkora hatással a 19. század költői voltak. És én azért úgy gondoltam, hogy azokat a verseket, amelyeket én értékesnek találok, azokat a költőket, akiket szeretek, azokat én nagyon szívesen megismertetném a gyerekekkel dalformájában, és azért dalformájában, mert a dalokat a gyerekek könnyebben tanulják, jobban szeretik hallgatni, és a verset is sokkal könnyebben megtanulják ritmussal és dallammal. Figyeljetek, gyerekek! Papa! Banda! Papata! Banda! Bandada! Az előadó művész már gyermekkortól fontosnak tartja a szövegekkel és a zenével való ismerkedést. Olyan gondolatokat ismerhetnek meg, amelyek maguktól talán nem ébrednének fel bennük. Amelyek lehet, hogy léteznek valahol a tudat alatt és a lelkükben, de nem ébrednének fel. Azon kívül a magyar költészet az a világ egyik legjobb költészete, és nagyon sajnálom, hogy csak néhány millióan beszéljük ezt a nyelvet, és nem is lehet úgy lefordítani, mert nincsenek olyan költők, mint
Babits Mihály, teszem azt, vagy Ady Endre, vagy József Attila, akik ezt ugyanúgy tudnák lefordítani arra a nyelvre, amit a világ összes országában képesek lennének hallgatni. És nagyon-nagyon örülök neki, hogyha megtanulnak, vagy Vörös Sándor, aki fantasztikus nyelven beszélt, és rengeteg hatalmas szókincsel, hogyha ezekből a gyerekek megtanulnának szavakat, olyan beszédmódot, amelyet a költészet alkalmaz, de nagyon könnyen alkalmazhatóak a hétköznapi beszédben is. És én azt gondolom, hogy a zene, ha a zenét veszem alapul, nem csak a könnyű zene, hanem a klasszikus zene is, ami olyan fantasztikus érzelmeket képes felébreszteni az emberekben, a szomorúságtól, a tragédiától, a hihetetlen boldogságig, amit érdemes az embernek néha-néha bevetnie, hogyha rossz vagy jó kedve van, vagy ha azt akarja, hogy ilyen vagy olyan legyen, és rengeteget segítenek az életben. Ugyanakkor nincs könnyű dolga a színpadon annak, aki előadásával ezt a közönséget szeretné szórakoztatni. A gyerek az nem a legjobb közönség, és nem a leghálásabb közönség. A gyerek az még csak azt sem mondhatnám, hogy őszinte, mert ezt a szót nem használnám a gyerekek viselkedéséhez, hanem ők egyszerűen úgy viselkednek, ami természetes, egy természetes viselkedéssel ülnek be a nézőtérre, ami azt jelenti, hogy ha unatkoznak, akkor unatkoznak. Ha élvezik, akkor élvezik, ha érdekli őket a kérdés, vagy érdekli őket a zene, akkor odafigyelnek, ha meg nem, akkor meg unják. És ebből az előadónak tanulnia kell. Sose a közönség a hibás. Nagyon sokat mondják előadók, hogy hű, de rossz közönség volt. Nem, akkor az előadással van valami baj, és azon kell valamit változtatni. Tény, hogy magam is megértem sok olyan előadást, hanem is koncerten, talán koncerten is valaha, de főleg színházban, amire mindig azt mondtuk, hogy hű, de rossz közönség volt, de ott valami történt az előadással, amit mi nem vettünk észre, ami miatt a közönség nem figyelt úgy, ahogy mi szerettünk volna. Tehát hatást elérni, hatást gyakorolni, az előadó kötelessége, az az előadó dolga, az az előadó művészete. Ha nem sikerül ezt a hatást elérni, akkor vagy magával az előadóval van baj, vagy pedig a szerkezettel, az előadás szerkezetével, hogy nem tud olyan szerkezetet kialakítani, ami lekötné az emberek érdeklődését. Elsősorban az érdeklődést kell megfogni, és utána a figyelmet az érdeklődésre fel lehet kelteni, ha jó az előadó, ha van hozzá képessége. Tehát ez képességes munka, ha munkának lehet nevezni, művészet. Mini fúvós zenekari találkozót rendeztek a Szekszárdi Ifjúsági Fúvós Zenekar tagjai. A helyszínválasztás igazán impozáns volt. A helyi és a vendégzenészek műsorainak a Szekszárdi Vármegyeháza udvara adott otthont. Csváradi Solti és természetesen szekszárdi fiatal fúvósok álltak színpadra házigazdi együttes meghívására a Pünkösdi Hal és Vadünnep szombati napjának délutánján az impozáns helyszínnek számító Vármegyeháza udvarán. A közös produkció már-már hagyománynak számít.
Ugye általában csak három zenekarra szerepel rajta, sőt tavaly csak kettő zenekar volt. Nagyjából az infrastruktúránk, a személyi állományunk ezt bírja el, de én ennek is nagyon örülök, hiszen ez nekem egy évtizedes álmom volt, hogy valamiféle fúvózenekari fesztivált idehozni Szekszárdra, és hát ez most így a Pünkösdi Fesztivál keretében megvalósult. Ebben nagyon nagy része van a kormányhivatalnak, és hát a főnökömnek, aki végül is összerakta ezt az egészet, Ágostonné Béres Kornélia, ő segített megoldani azokat a problémákat, amik eddig ennek az akadályát képezték. A zenekarok vezetői mondhatni régóta ismerik egymást, ezért is gondolták jó ötletnek, hogy a fiatalok egymásnak és persze a szekszárdi közönségnek is bemutatkozhassanak idén is. A pécsváradiaknál, a Karnagyukkal, a Wagner Jóskával együtt jártunk főiskolára, meg többször találkoztunk, hisz Pécsváradon két évente szokott lenni egy találkozó, oda egy időben rendszeresen jártunk, tehát régóta ismerjük egymást. Hát a Fuchs Attila ismeretség az új keletű, az új oktatási törvénnyel jött be, ugyanis ő volt a minősítőm a PET 2 vizsgám, és akkor hirtelen jött az ötlet, hogy ő is fúvós, én is fúvós, neki is van zenekara, nekem is, mi ne hívjuk meg. A közös produkciókat megelőző háttérmunka számomra egyik legérdekesebb kérdése, hogy miként zajlik a repertoárok összehangolása. Most erre a régóta foglalkoztató kérdésre is választ kaptunk. Nincs egyeztetés, úgy van, hogy mindenki elküldi, hogy mit akar játszani. Ha van azonosság, akkor tisztázzuk ezt a dolgot. És hát a lényeg, ami a fontos, az az utolsó négy szám, amikor a három zenekar összeáll, és így adunk, hát az ugye valami fantasztikus. Azért van egy olyan általános fúvózenekari repertoár, amit nagyjából minden karmester, meg minden zenekar ismer, ez alapján rakjuk össze. A szekszárdi ifjúsági fúvózenekar tagjainak szerencsére bőven volt dolguk idén, a fiatalok egészen mozgalmas szezonon vannak túl. Egy elég sűrű szezonon vagyunk túl, hisz szeptemberben kezdtünk Tolnán a Brass Vegas fesztivállal, aztán mi utaztunk Németországba, viszonozva a májusi látogatásukat. Januárban volt a 30 plusz egyedik koncertünk, és hát a szokásos fellépéseink, Hősök napján, Szüreti fesztiválon, iskolákban járunk ki játszani, főleg a DNS iskolákba, úgyhogy elég nehéz, elég mozgalmas éven vagyunk túl, úgyhogy lassan jól esik a pihenés, azért a júniust még végig próbáljuk. Júliusban leállunk, és hát augusztusban kezdünk, mert szeptemberben Szüreti fesztiválot nyomni kell bizony. Marko Markovics és zenekara varázsolt fantasztikus balkáni hangulatot a szekszárdi Béla Király térre, a pünkösdi hal és vadünnep második estéjén. Marko nem más, mint a világhírű szerb trombita zseni, Boban Markovics fia, és ahogy mondani szokás, az alma ezúttal nem esett messze a fájától.
A balkáni zene szerelmeseinek igazi csemmega volt a Márko Márkovics Orkesztra szombatesti szekszárdi fellépése. Az apja Bobán Márkovics nyomdokaiban már gyerekkora óta járó fiút, a hozzáértők az apjához hasonló zenei zseninek tartják. Bár Márko a színpadon egészen különleges módon képes magát kifejezni, beszélni csak szerbül tud, ezért interjút az egyik zenekari tagja adott nekünk. Hatalmas üdvözlet nektek a Márko Márkovics Orkesztrától. Mi nagyon boldogok vagyunk, hogy a legjobb énünket mutathatjuk meg nektek ma a színpadon. Reméljük, hogy itt Szekszárdon mindannyian nagyon élvezitek majd az új műsorunkat. Márkóék Szekszárdra egy eddig csak kevesek által látott és hallott újdonságot hoztak. Az itt bemutatott színpadi showjuk nemrégen nyert el a végleges verzióját. Nagyon sok új számot írtunk az elmúlt időszakban. Új stílust hoztunk magunk a Szekszárdra, és nagyon bízunk benne, hogy rettenetesen élvezitek meg azt, amit láttok és hallottok. One more time, big hello from Márko Márkovics Band. Egy több mint 100 éves zenei stílust 4 évtizede űző zenekar adott nagy sikerű koncertet a Vármegyeháza udvarán. A Budapest Ragtime Band amellett, hogy hamisítatlanul és nemzetközileg is elismerten interpretálja a műfaj klasszikusait, a zene más irányzatokat is átdolgozza maga képére. A 20-as, 30-as évek Amerikája. Pezsgő élet, felhőkarcolók, automobilok és a jazz. Ebben a világban született a Ragtime, ez a mindmáig megmúlhatatlan zenei világ, hála Scott Joplinnak, James Scottnak vagy George Botchfordnak. A műfaj népszerűsége csúcsát még a gramofon megjelenése előtti időben élte, aztán majdnem eltűnt, de a 40-es években újraélett, és egyre több jazz muzsikus építette be repertoáriába a Ragtime-ot. 1980-at írtunk, mikor Magyarországon létrejött egy zenekar képzett musikusokból, akik szívügyüknek tekintették a stílus népszerűsítését. A Budapest Ragtime Band azóta a világ számos pontján, így az őshazában is megmutatta, milyen a ragtime érzés. Szerintem a Ragtime egy örök, olyan örök stílus, ami a mai napig életben van. Nagyon nagy szeretettel játsszák Ragtime zenekarok, klasszikus zenekarok, fúvós zenekarok, szóló zongoristák, ugye főleg arra íródott annó. Ez egy örök műfaj, azt hiszem, és a jazz, ami nagyon nagy dolog, hogy a jazznek az egyik gyökere volt, az egyik alapító műfaja. Szerintem a vidámsága, a ritmusossága, az, ami árad belőle, az a fajta életerő, és az, hogy jól formálható, tehát mindenféle zenekar meg tudja magáévá tudja tenni, kicsit modernizálni tudja, van, aki hagyományosan játsza, ugyanúgy, ahogy régen, talán ezek. Teszik örök életűvé a műfajt, mondta a gondolatait Gáyer Ferenc, az együttes vezetője. Nagyon kevés olyan zenekar van már, mondja, aki megtartotta a hagyományokat. Mindenki megpróbál valami újdonságot becsempészni, és ez alól mi sem vagyunk kivételek. Akkor, amikor tulajdonképpen kikerült a színpadra a Ragtime, tehát amikor meg az a 10-10-valány Ragtime meghangszereltük, és akkor láttuk, hogy a közönség egy picit vágyik másra is. Talán azt a szót is használhatnám, hogy unalmas 15 Ragtime-ot egymás után meghallgatni. És így került be a rokon műfajok, a tradicionális jazz, és hát már említettem az előző riportban, hogy mi játszunk ilyen vidám feldolgozásokat, úgymond opera, klasszikus zenei ismert dallamok feldolgozásai, de az is inkább a klasszikus zene elvárásainak megfelelően adjuk elő jazzesen. Thank you.
Első a zene, nagyon első a zene, tehát az, hogy itt kiváló muzsikusok vannak, és sokat dolgozunk, próbálunk, be van állítva minden zeneileg. A poén az csak utána jöhet, és ott azzal is vigyázni kell, hogy ne csapjon át lipacskodásba. Ha csinálsz egy jó produkciót, és látod a visszajelzéseket, és meghívnak még eladható, amit csinálsz, mert ugye a szervezés az nem vonható ki ez alól, akkor ez az útja. Ha elmegyünk egy amerikai ragtime fesztiválra, ott viszont elvárás, hogy legalább 70-80%-ban ragtime-ot játszunk különböző feldolgozásokban, de ott sincs már vegy tiszta ragtime zenekar. Szóval ügyesen kell keverni a lehetőségeket és a műfajokat, és szórakoztatni kell, de nagyon magas minőségben. Ez a kulcsa a 40 éves Budapest Ragtime-bennek is. A Tilt Tour támogatott korszak leginkább tiltott egyéniségeinek egyike volt a 80-as években, a Beatrice és vele Nagy Feró. A rocker közel a 70-hez, a színpadon még megidézi a hősi időket, de gondolkodásában már lecsendesedőben van. Egyszer volt, hol nem volt, még a külvárosi tengeren is túl. Volt egyszer egy farkas kő, hallgass meg történetét. Meséljét a meddő vitatkozás. Elszökött otthonról végleg, hogy elkezdjen egy új mesét. Mesét! A nagyvárosi farkas története a 80-as évek elején élő ifjúság egy részének, a csöveseknek egyik himnusza volt. Márhogy azoké, akik szerették a nemzet csótányát és zenekarát, a Beatrice-t. Feró azt mondja, nem gondolta, hogy az lesz a védjegye egész életére, de így jár, aki címkéket ragaszt magára. Saját bevallása szerint ma már sokkal megbocsájtóbb, mint a rendszer végnapjainak idején. Tulajdonképpen a rendszeren akartam egyfajta bosszút állni, azon a... Már nem szívesen mondom, hogy kommunista rendszer, mert Magyarországon vannak tisztességes kommunisták is, de a szocialistákat már nem annyira bírom. És igazából ez egy bosszú volt, hogyha nem engedték, hogy a nemzet csalogánya legyek, mert az már volt, akkor mondta, jó, akkor én leszek a nemzet csótánya. És ez eléggé ragadós bélyeg volt. Azt hittem, hogy ez egy ilyen egy-két éves divat lesz, hogy én elnevezem magam a nemzet csótányának. Mára úgy vagyok vele, egy időben nem szerettem ezt a kifejezést, mára meg már úgy vagyok vele, hogy hogyha egyszer valamit magadra ragasztottál, egy bélyeget, akár negatív, akár pozitív, akkor az egész életedben vinni fogod és vigyed, az a te kereszted. Úgy gondolom, hogy ma egy rendkívül megértő, hogy mondjam neked, lojális ember vagyok a világhoz. Régen nem voltam ennyire, régen nem voltam megbocsátó, ma már sokkal megbocsátóbb vagyok. Sőt, ezt úgy szoktam mondani, hogy én most már elnézem azt, hogy az emberek időnként hülyék akarnak lenni. De hát jogában áll. Hát szegény, miért veszed el a lehetőséget? Az nem tetszik nekem, hogy a politika azért hülyíti őket. Nem kéne, hogy ennyire benyaljanak mindent, hanem kéne gondolkozzanak, hogy egészen más, amikor egy politikus beszél, egészen más, amikor egy rockzenész. Utálom az egész 20. századot, hirtette a Transzparens a színpadon. Feró is egyetért a jelmondattal, szerintem a múlt század nem volt fényes a magyarság szempontjából. Sikertelen volt a 20. század. Tehát annyi rossz történt velünk, ami Mohács óta nem. De most mondhatom, hogy a 21. század minden reményeim szerint, nem csak reményeim szerint, hanem úgy is látszik, hogy ez a magyarok évszázada. Nagyon fontos, hogy egy nemzet az legyen sikeres. Nem mindig az legyen, hogy mi kicsik vagyunk, nekünk jó lesz, meg örüljünk neki, hogy egyáltalán. Én ezeket nem. Én úgy gondolom, hogy Európa vezető nemzetei közé tartozunk. Intellektuálisan is, meg habitusunkban is. És szerintem ezt ki kéne használni.
érezzük jó magunkat, mint Krisztus a kereszten. Áldozzuk fel magunkat a világért. Másik dolog, minden kicsit negatív üzenet. Nem annyira negatív. Optimistán bele a reménytelenségbe. Mert ha nem vagyunk optimisták, és nem bízunk a saját magunk bolondságaiba, akkor a világ nem fog megváltozni, és akkor minket begyötör minket a világ. Én mindig azt gondoltam, és azt is mondom most is, hogy a világ itt körülöttem egy adott szituáció. És azt, hogy ezt nem fogadom el, vagy elfogadom, a világ ebben nem nagyon törődik. Jobb lenne, hogyha az adott szituációhoz tudnál alkalmazkodni. Próbáld meg abban megvalósítani saját magadat. Nyilván, hogy ez ad egy keretet annak, hogy meddig mehetsz el. Ha egy kicsit arrébb mész, akkor vagy elvisz a rendőr, vagy pedig jön a liberális sajtó és leugat. Ezek mind lehetnek. De én úgy gondolom, hogy nekünk, nekem is alkalmazkodni kell ehhez a világhoz. Tudomásul kell venni, hogy ez dobta a gép, na most ebben vagyok olyan tehetséges, hogy megmutatom magam, hogy én azért ki vagyok. És ez a nehéz. Az ember öregkorára megértőbb lesz, toleránsabb. És ha nekiállsz egy emberrel vitázni, aki nem biztos, hogy hülyébb, mint te, csak mi azt gondoljuk, akkor próbáld meg neki megbocsátani, hogy egy egészen más pályán gondol, egészen vad dolgokat, vagy pedig én gondolok vad dolgokat, mert az ellenkezőjét mondom. Tehát, hogy meg kell bocsátani az embereknek, hogy ők használják egyáltalán azt a nagyon kevés eszüket, ami van. Köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!